Ja, igen, ez egy videó. Mik lesznek itt, gyerekek? Megy. Mit lesznek itt? Tényleg, mik lesznek itt vajon? Szörnyetegekre vadászunk. Nem, ez szömülges. De szép. Biztire ebben. Meg is hívott. Fekete mester. Baba bajt a telefonom. Bocsánat. Amúgy majd vedd le a hangot. Most kéne jónak lennie. És a 7009. Ez beírtad? Akkor menj egy alapkört, jó? Hát ez baj. Én addig megyek egy időt. Nem, ez alapra nem. Úristenem, ne, szumpot utálatos. Néha várd meg, még mások tudod. Nem. Azért vagy. De direkt lelöknek. Már 6-an bent vannak, 10 ember fér már csak be. Oké, nem sok. Jó, hogy ezt nem kaptam videóra. Egy ember fér be, ami ugye nem fog menni. Ezt nem akarom rakni. Én ennyire szár vagyok. Mi? Én ennyire szár vagyok. Te is lásta? Persze. Olyan, majd gyakorolnom kell, azt ebből kezd vagy, de nem csak nekem. Viszont ebből megtiltok, mert ebből kabócs leszek benne. Nem, mert jelent leimozom. Egyébként Induljon. nem tudom, bocsánat. Persze, hogy indulhat. Nem, mert ezt az ingyen pörgetés, és most elhasználom, úgyse kapok belőle semmit, de ilyen kaphatok, az ilyen gyógyszergyémántot. Gemet. Tokens. Én megkaptam a Stumble gyónyt, amit te kaptál meg. Ezt én nem kaptam. De hát ez csúnya. Oké. Az lesz a szíme, hogy elestem. Megcsúsztam. Itt van a Maki mellett. Ez Epic, ez Relenek, ugye ez van meg. Epikek közül egy Maki, legendary nincs, misztikumom sincs. 3 van nekem. Rere, meg Epic. Epic, Rere. Ennyi. Viszont ezek szarok.
Nagyon-nagyon-nagyon szarok. Nem mutatni meg a videóimat? De nagyon-nagyon szar. Na, Egyébként igen. Ahogy nem is iratkoztál fel. én feliratkoztam rád. Nem. Nagyon csecseménye